Na, sziasztok srácok, én Shedburger 16 vagyok, és ebben a mai videóban Stumbleguys-ozni fogunk. Méghozzá úgy, hogy nem érhetek a kék színhez. Igazából szerintem ez egy eléggé nehéz kihívás. Igazából azért Stumbleguys, mert Stumbleguys azért. És indult a VB, mindenhol VB van, itt a Stumbleguys-ban is. Szóval még nem találtam meg, hogy honnan lehet skineket szerezni, és meg is nézem a shopot, meg is nézhetnénk a shopot ennek tetejéről. Szeretném. Úristen. Jó, azt hagyjuk, oké. És itt ott. Igen, és miért 10-es? Atya, úristen, nem jó, mindegy. Buffcoat. Matteo Defensor. Igen, ugye nem Pessionel. És Pedro Atacante. Aztán egy portugál, meg egy argentin zászló. Ugye? Argentine Shark egy argentina zászlóval, és 250 gemmel, 700 gemmel egy German Lion, és egy német zászlóval. Valamint akkor még itt van egy Luis Boller, egy Günther Stürmer, és egy Roberto Artinheiro. Ugye ez szerintem a Roberto Carlos akar lenni. Legalábbis én azt mondanám, hogy Roberto Carlos, olyan Roberto. De az is lehet, hogy ebből az Ronaldo a Roberto. Na, nem is ez a lényeg. Nyomassuk is szerintem. Igazából nagyon, de tényleg nagyon régóta nem Stumbleguys-oztam. Ezt megszívtuk, de eléggé. Egyből kék. De régen ez fehér volt, nem? Akkor megvárom, még beérnek. A srácok, itt vagyunk. Jöttem is egy ilyen blow-dash-es mapra. Úgyhogy itt próbáljuk meg. Jó, Cristiano Ronaldo, ugye gót. Na, és az egyből kék, oké. Jaj, de mondjuk a Messi-hez sem kéne. Zaire nem. Írjátok is le, hogy itt Messi vagy Ronaldo egyébként közben srácok. HPG Pro JT. Akkor az magyar elvileg. Gyakorlatilag pedig ki tudja. Na, végre. Jó, kék. Kékhez nem érhetek. Júj. Tüske. Jó. Nehéz egyébként, mert amúgy ha alapblog, de ezek, amit én mostanában nem szoktam tenni, vagyis úgy összvisz játszol bármivel, akkor nem is gondolsz arra, hogy ez most kék, ez most ilyen, ez most olyan. Nem csak mész, játszol, és értitek. De értitek. Stumble Cup, Argentina és Ausztria, vagy Ausztria. Yep. Srácok, azt is leírhatjátok közben, hogy kinek szurkoltak ki a VB-n. Ez... Hey, yo! Srácok, most nevetni fogtok, a Lilitem a billentyűzeten fordítva van berakva.
Mint hogy kényes, ez nem én voltam most ecski. Nem tudom ki van. Sárk vagyok? Sárk. Úristen, ez ilyen, mi ez, Rocket League? Mert abba csak rage-elni tudok én. Bármit is kezdeni, nem tudom. Na, miért nem rugódik föl? Azt nem hiszem. Na most téged fölruglak. De nem megy. Azt nem hiszem el. Amúgy nem volt, hogy az Ausztriának kéne pivotnak lennie. Csak úgy kértem. Hát inkább itt viszok kapus. Jupp! Jó. Húzzál már ki labda! Igen, felrugom gyorsan. Wacsa! Ez mi ez? Ja! Jó. Hú, de jó az a más. Ez meg rá. Jó. Hoppá! Kiapó! Fár! Nem is figyeltem. Na jó. Jó, nem figyeltem most. Megyek még egyet, de szerintem írjátok le már, hogy hozzá, értem hozzá, vagy nem. A labdán kívül. Penalty shootout. És ez mi? Egyébként lehet már kérdeztem a csatornán, de akartok FC25-ös videót esetleg? Vagy VB-eset, 22-eset, mivel a 26-os még nem szedtem le. 22-esre biztos, hogy le tudom. Illetve kékhez nem egy. Nincs kék szín. Jó? Nincs kék. Látunk. Jaj, ne. Ott törjük nekem van. Azt pont nem értem hozzá. Üske. Nyomod, Pali, nyomod! Mi van veled? Úgyhogy nem értem a kék színhez. Itt egy kék repülő, el is dobom. Ezt most nem látjátok. Na, eldobtam. Hoppácska. Sípot kaptam, meg egy ilyen valami boxát. Az a boxot kaptam. Kaptam egy az a boxot. Meg azt is írjátok le, hogy milyen, mit szeretnétek látni a csatornán. Milyen játékokat. És megpróbálom nektek teljesíteni. Ó, most ezeket fogom kapni. És már meg ilyen. Simát megyek. Látszik, csak nem valami kék. Na jó, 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 ez szerencsére nem lehet ezt végigviszem, srácok, bocsánat. Kicsit csalikázok, de ez sincs ekkora bal szerencsém.
Ez nem... Jött valami új ízi, hogy csak ez lehet jó az állam, de akkor is na. Kétszer. Srácok, ez... Bocsánat, de... Na, muszáj. Csak hogy legyen is valami ebben a videóban, és ne csak az, hogy nem csak az a 2 vlog, de... Egyébként ilyen videóm, aki tudja, az volt, aki tudja és megnézte, volt már egy ugyanilyen videóm, csak ott sárga színjel nem érhettem. Ugye ott ez nem ért olyan, hogy itt álltunk. És most kék. Jó, megoldható. Megoldható, kifejezetten megoldható. Nem is könnyű, nem is nehéz. Hoppá. Mehetünk itt át. Például, ha a sárgás videómba dobta volna be ezt, akkor ott fogok hülyét kapni. Akkor ott kaptam volna hülyét, szerintem. Gyere, nem érek hozzá, hogy nincs kék. Jó. Hoppá! Jó. Jó, ott én úgy láttam, hogy még nem értem hozzá. Srácok, ez nem könnyű. Nehezebb, mint gondoltam egyébként. Hány drop, jó itt... Ja, de... Jó, ez most... Ezt nem számolom bele, ha nem baj. Mert kicsit nincs választásom igazából. Úgyhogy ha én nem tudtam volna nem ott kezdeni. Tehát... most botok ellen játszottam, vagy ilyen pro vagyok. Jó, az összehúzás. Szerintem botok ellen voltam. Nem, Stumble Cup Rally. Na, viszont srácok, oké, pörgetés még nem néztük. Az ability csoport. Ja, már nem abban, nem sem lehet. Úgyhogy milyen ability van. Úristen, de idegesítőek. De ez ilyen... Tudjátok, ez ilyen poppy playtime. Van labda is. Igen, ez nulla, level 5, level 10, level 15. Oké. De az érdekelne, hogy spatula. Mennyi is a spatula? 150 ability ki, és nekem van 10. Ja, hát mert elköltöttem a punchra. Az aztán jó. Az jó, az nagyon jó. Nagyon jó.
Gyerekek, azt már el tudom mondani, mennyire örülök. De igazából szerintem mondjuk meg egy turnamentet. Nem egy turnamentet. Egy rankedet nyomok. Itt is vagyunk akkor. Az mi? Még jó, hogy nem lehol merhetek. Meg az itt túl... Aha. Az jó. Az nem vicces, barátom. Nagyon nem vicces, barátom. Nekem ez nem tetszik. Ne karmold szét az agyam, barátom. Ne karmold szét, ne. Ja, hogy... Ne karmold szét az agyamat, barátom! Ne karmold szét! Ez mi? Mi ez a már? De most tényleg. Ezt nem hiszem el. Én ezt nem értem. Ez valami új. Ez mi? Take me here. Anyás! Figyelj, világkör. De Pali, vágod, ez olyan, mintha nem is csinálna világkört. Block wall. Valami. Futballkáktól. Yellow card. Pass. Ja! Jó, mondtam, hogy régen. Mondtam, hogy régóta, amikor régen itt játszogattam ezzel. Token is disability case. Nyomathatjuk. Igazából ezt nem terveztem hosszú videóra, úgyhogy szerintem el is érkeztünk a videó végéhez. De még van egy film, úgyhogy mégsem érkeztünk. Nem tudom mit. Ezeket a sípokat gyűjtöm. Úgyhogy srácok, ez a videó annyi is lett volna. Ha tetszett, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. A Shartburger 16 voltam. Sziasztok!